Itt állok éppen Martfővárosnak a főterén. Ez a város ad otthont a Viktori Martfői Kyokushin Karate Klubnak, ugyanis a klub történelme során nagyon sok éves múltra tekint vissza a városban. Itt alakult meg az első dojo, és a mai napig ebben a városban található egy klub, ami folytatja mind az utánpótlás nevelést, mind pedig a versenyzést és a karate gyakorlást a városiak és a környékbeliek körében. És sok emlék fűz engem is személyesen a városhoz. A nyári edzőtáboraink rendszeresen itt kerülnek megrendezésre. Most éppen egy karácsonyi ünnepséget fogunk megünnepelni, az eredeti dozsót is meglátogatva, és a felkészülésünknek egy részét is itt szoktuk tölteni, valamint amikor utazunk a külföldi versenyeinkre, akkor szintén a városnak a hírnevét sokszor visszük magunkkal, így mások is megismerhetik Martfőt. Én alapvetően Székesfehérvárról származom, illetve Budapesten is az edzéseimnek egy jelentős részét eltöltöm. Viszont Martfőn is sok időt töltök a felkészülések alatt, és azért különleges egy kicsit számomra ez a kisváros, mert ebből a nagy városi környezetből, amikor kicsit ki tudunk szakadni, akár legyen szó egy edzőtáborról, vagy egy edzésről, amit elvégzünk itt, akkor az egész helynek az energiáit tudom érezni ezekben a felkészülésekben, és olyan jó, hogy a klubunknak a sok éves múltját is egyébként be tudjuk mutatni mind a teremben, mind pedig az, hogy a város egyes részeinhez nem is annyira az én személyes tapasztalataimat, de a csapattársaim és a klubtársak történetei mind hozzáfűződnek ezekhez a részekhez. Úgyhogy mindig egy különleges érzés ide látogatni, és azt érzem, hogy nagyon hálásak is lehetünk azért, hogy a város támogatását élvezzük, és öröm ezt a kis ékszerdobozt magunkkal vinni sokszor ezekre a versenyekre és a külföldi utazásokra is. Úgyhogy köszönjük szépen a sok támogatást és a lehetőséget, hogy itt lehetünk, és reméljük, hogy a továbbiakban is sokat ide látogathatunk még. Nagyon mozgalmas éven vagyok túl ebben a 2024-es esztendőben. Már az év elején elkezdtük a komoly felkészülést mind a hazai és a nemzetközi versenyekre is. Először a Magyar Bajnokságon vettem részt, ahol idén a 4. magyar bajnoki címemet sikeresen megszereztem. Majd utána a következő nagyobb megmérettetés az a valenciai Európa bajnokság volt, ahol idén a legjobb 8-ban sikerült végeznem 2 nyertes küzdelemmel, így az eddigi eredményemet sajnos nem múltam fölül, viszont így van hova fejlődnöm a továbbiakban, úgyhogy ennek az eredménynek is igazán örültem. És az évemnek pedig az év végén volt egy nagyon sűrű időszakunk, ahol 3 versenyen vettünk részt egymás után. Voltunk egy hazai rendezésű felkészülési versenyen, és itt ezt én is megnyertem, illetve a csapattársaim is mind aranyéremmel távoztak a helyszínről, majd pedig következett a súlycsoport nélküli Európa bajnokság, ahol életem egyik legjobb eredményét sikerült elérnem, és 3. helyet szereztem. Majdnem a magyar döntő is össze tudott jönni a férfi súlycsoportban, erre még egy picit várni kell, viszont nagyon biztató teljesítmény volt az egész csapat részéről a továbbiakra nézve. Ezután pedig egy kvalifikációs verseny maradt hátra még az évben. Belgiumban került megrendezésre a Full Contact Európa bajnokság súlycsoportos mezőnyben, ahol 2 KO-val 2 meccset sikerült nyernem, majd utána kis személyi hiba miatt is alul maradtam ellenfelemmel szemben, így a jövő évi Full Contact világbajnokságon Japánban én sajnos nem veszek részt, viszont csapattársam Tóth Csenge nagyon szép eredményt ért el, és első lett ezen a versenyen, úgyhogy lesz kiért szurkolni a Viktori tagoknak és Magyarországnak is, ugyanis még rajta kívül is 2 további kvótát szereztek a lányok. Mindeközben pedig kicsit személyes vonalként is, hogy a második danommat, a második feketeöves vizsgámat is az idei évben szereztem meg, úgyhogy személyes fejlődés terén is, nem csak a versenyzésben, hanem a karate gyakorlásban is kiteljesedtem idén. Karate full contact versenyekről általánosságban elmondható, hogy mind mentálisan és fizikálisan is nagyon kimerítőek, úgyhogy erre nem is lehet igazából jobb szót vagy összefüggést találni, de hogy amikor ott van az ember és már bemelegít, látja az ellenfeleket, akkor ez mindig egy hatalmas próbatétel lesz, és én is, hogy már nagyon sok versenyen részt vettem az életemben, ez az érzés egyszerűen nem szűnik meg, hogy ez egy olyan próbatétel minden egyes alkalommal, ami mindig nehéz, és ezt nagyon nehéz megélni, akkor
érik be a gyümölcs, amikor vagy az eredményt már megkapja az ember, vagy pedig a tatami valami olyat tud alkotni, amit maradandónak érez önmaga, és ezek azok az alkalmak, amikor visszakapja azt a sok befektetett munkát, de maga a nehézség, a versenynek a nehézsége az sosem szűnik meg. És az idei évben a sikertelenségek is ugyanúgy szerepet játszottak az én karrieremben is, mint legalább annyira, mint amennyire a sikeres szereplések. És lehet azt mondani, hogy valójában a sikertelenségből tanul az ember, de ezt ott marha nehéz megélni, amikor kudarc élménnyel találkozik valaki, és nekem is voltak olyan versenyek idén, amik nem úgy sikerültek, ahogy szerettem volna, ugyanis azt a szintet, amit el szerettem volna érni, azt nem értem el, vagy nem ütöttem meg, vagy pont lecsúsztam arról az eredményről, amit elvártam magamtól. Ilyenkor még egy sokkal nehezebb helyzetben van az ember, mint azelőtt, hogy felment volna a tatamira, ugyanis magát a kudarcot megélni és azt elfogadni, valamint azt feldolgozni, hogy utána hogyan folytatod tovább, ez az igazi próbatétel, és én azt gondolom, hogy ebben is én is sokat fejlődtem idén is, hogy sok kudarcot elfogadtam, és úgy tudtam nekivágni a következő versenyeknek is, hogy abból felálltam, átértékeltem, hogy mi az, ami rossz, és nekivágtam újult erővel a felkészülésnek. Mert mindig lehet javítani önmagunkon, és csak az a fontos, hogy ezt próbára is tegyük önmagunkat folyton, és javítsunk azon, ami előtte nem sikerült.